Ugye volt már food stylistunk, most pedig itt ül velünk szemben egy erőmerítő tréner, Sütő Mária, aki segít nekünk a beilleszkedésbe, illetve a szülés után hogyan tudunk ismét beállni egy új csapatba. Szép jó reggelt! Jó reggelt! Akár szülés után, akár egy teljesen új csapat, munkahely, iskola most nagyon aktuális, nyitottsággal. Azt tanácsolom, hogy nyitottsággal legyünk ott. Nagyon hajlamosak vagyunk arra, hogy visszafogjuk magunkat ilyenkor. A félelmi reakcióink beindulnak, és elkezdünk visszavonulni, megfigyelővé válni, és elfelejtünk természetessé válni. És valahogy ezt az egyensúlyt lenne jó megtartani, hogy figyeljünk is, hiszen egy csapatba behaladva, beilleszkedve, a szó is mondja, hogy illeszkedünk, tehát illeszkedni akarunk a csoporthoz, de ez kölcsönössé válik egy idő után. Sokszor elfelejtjük azt is, ugye a csoport önálló kis személyekből áll. Elegendő lehet az is, hogy kiválasztunk magunknak egy-két stabil pontot, és hozzájuk kezdünk el kialakítani? Ez is lehet, ez szerintem önkéntelenül is kialakul. Akivel szimpátiában vagyunk, akivel harmonizálunk, azzal sokkal könnyebb megnyílni, beszélgetni, nyitottabbá válni. Na de hát azért ez nagyon nehéz, hogy amikor tényleg találkozunk új emberekkel, akkor rögtön nyitottak legyünk, és rögtön természetesen tudjunk maradni. Pontosan. Nehéz kihozni azt a természetest. Nem is mindig célszerű azért ezt kimutatni, hogy milyenek vagyunk valójában, hiszen ez egy óriási támadás. Igen, két dolgot mondasz. Egyrészt egy félelem, hogy rögtön megmutatni magunkat, másrészt pedig, hogy hogyan hatunk a társaságra, hogy túl direktek, túl gyorsak leszünk. Igen, az illeszkedés a szó, az egy kulcs szó, hogy próbáljunk meg illeszkedni, és nagyon jó magas labdát adtál nekem. Volt egy tanárom, aki azt mondta, hogy azért van két szemünk, két fülünk, és csak egy szánk, hogy figyeljünk. Figyeljünk a szemünkkel, fülünkkel, és csak akkor beszéljünk, amikor éppen ott van az idő, a lehetőség rá. És akkor ebben benne van az is, hogy megfigyelem a csapat, a társaság megszokásait. Hogyha ti elkezdtetek dolgozni, akkor is volt közöttetek egyfajta illeszkedés. Hogyan indul a másik, milyen kérdéseket tesz fel, hogy adom a labdát a másiknak, igaz? Ez egy ilyen finom, mint egy tánc, megy egyik a másikhoz. Ebbe is van a megfigyelés. És ugyanígy te magad is ki tudod bontakoztatni magadat. Hagysz teret a másiknak, de kapsz te is teret. És aztán szép lassan elindul az együttműködés. Van erre egy szabály, hogy körülbelül mennyi időnek kell eltelnie ahhoz, hogy valaki csapattaggá váljon egy iskolában, vagy nincsen? Felnőtteknél, vezetőknél tanítjuk, hogy a csoport működést, csoport folyamatokat, a megfigyelők meg is mondták, hogy hogyan indul, hogy van egy ilyen ismerkedő fázis, amikor ugyanúgy nyitott szemmel nézelődünk, aztán amikor már kicsit megismertük egymást, jön a viharfázis. Aztán, amikor már ez úgy lecsendesedett, akkor jön az, hogy tudunk együttműködni, termelni, kihozzuk a sikert, eredményt, és utána pedig lecseng, mert jön egy változás. De ennek az időbeliségét nem lehet megmondani. Az, hogy ezek a fázisok vannak, azt meg lehet mondani, de hogy mikor következik be, azt nem. Figyelni kell az antennáinkkal. De jó, ez egy kicsit olyan, mint a termék életciklus körben. Az a bevezetés, növekedés, érettség, majd utána hanyatlás. Tehát ugye a hanyatlás az nem azzal jár együtt, hogy akkor elbocsátanak minket a munkahelyünkről, hanem tényleg alkalmazkodni tudtunk a csoporthoz. Egy mondat erejéig az annyit, hogy azért egy közös cél az nagyon sokat segíthet. Most magamból kiindulva, ugye a szülés előtt egy-két héttel egy teljesen idegen ország, vagy teljesen idegen környezetbe bepottyantam. Nagyon-nagyon sokan féltettek attól, hogy hirtelen rám szakad a magány, és nem, valahogy ösztönösen, ahogy te is ajánlottad, már a kórházban leszorítottam az éppen akkor szülő kismamákat, vagy babamasszázson, aminek az eredménye, hogy van egy nagyon stabil 7+7 fős baráti társaság most már így. Igen, ez egy nagyon jó lehetőség, figyelni arra, hogy kivel vagy szimpátiában, harmóniában, és nyílj meg, beszélgess. Mondjuk ez például nem olyan nehéz, szerintem, hogy megnyíljon rögtön. Igen, nagyon szépen köszönjük, hogy itt volt, és ezt megosztotta. Most pedig profi és kezdő háziasszonyok figyeljenek, hiszen okos konyha tippek következnek. Nagyon kíváncsi vagyok.